Sziasztok! Mai témánk az osztalék. Kezdjük a legelején egy alapfogalommal, és nézzük meg, hogy mi az osztalék. Ez nem más, mint amikor egy cég az elért eredményeinek egy részét felosztja a tulajdonosai között. Befektetéseknél ez részvénytársaságot és részvényeseket jelent. Osztalékfizetés szempontjából lényegtelen, hogy a társaság részvényeit a tőzsdén megveheted-e, vagy sem. A részvényekről korábban már volt szó, a videót így tudod elérni. Mielőtt belemerülnénk az osztalék témájába, 3 dolgot tisztázni kell. Egyrészt, mivel a részvény tulajdonjogot testesít meg, így a cég eredményei után kapsz te is egy részt. Ennek megfelelően az osztalék összege és mértéke biztos, hogy változni fog. Ha fix bevételre vágysz, akkor a kötvénykamata passzol hozzád jobban. A másik, hogy attól, hogy van részvényed, nem fix, hogy kapsz is osztalékot. Egyrészt a vállalat dönthet úgy, hogy abban az évben nem fizet ki semmit. Akár azért, mert nincs miből, mert mondjuk veszteséget realizált, akár azért, mert egy későbbi fejlesztésre tartalékol. Osztalékra jogosult vagy, hogyha az osztalékfizetés előtt egy meghatározott időpontban már tiéd a részvény. Ez az időpont az osztalékfizetés előtti 7 munkanapon belül szokott zárulni. A harmadik téma pedig az időtár. A magyar cégek jellemzően évente egyszer fizetnek osztalékot. Nyugat-Európában szokás, hogy a fizetendő osztalék terhére osztalék előleget fizetnek, míg Észak-Amerikában negyedéves bontásban fizetik ki ezt. Most, hogy átfutottuk a lényegesebb pontokat, nézzük meg magát az osztalékot alaposabban. Ennek 2 megjelenési formája lehet. Lehet készpénzben fizetett osztalék, és lehet részvényben adott osztalék. Amikor készpénzben fizetnek osztalékot, akkor a cég vezetése dönthet úgy, hogy az elért nyereségből valamekkora részt a részvényesek között felosztanak. A részvényfizetés mértékét nyilván alaposan át kell gondolni. Egyrészt a tulajdonosok szeretik, hogyha bevételük van a részvények eladása nélkül, így, hogyha fizetnek, akkor nem keresnek a pénzüknek olyan helyet, ahol kapnak osztalékot. Másrészt, amennyit kifizet a cég, annyival kevesebb marad a következő évre. Nézzük meg az osztalékfizetés hatását. Tegyük fel, hogy van egy vállalat, amely 100 millió forintot ér és 1 millió darab részvénye van forgalomban. Úgy döntenek, hogy a nyereségükből 10 milliót osztanak fel a részvényesek között. Ekkor részvényenként fogsz kapni 10 forint osztalékot. Ez nem hangozhat soknak, de valószínűleg nem egyetlen darab árva kis részvényecskét vettél meg, hanem egy egész kosárra valót. Mivel mindegyik darab után jár a 10 forintos osztalék, így akár egész szép összeg is a tiéd lehet. Felmerülhet benned a kérdés, hogy addig rendben van, hogy örülsz az osztalék kifizetésének, de hogyan hat ez a részvényeid értékére? Elvégre az itteni példában az addigi 100 milliót érő cég 10 milliót kiosztott, azaz, hogyha nagyon matekazol, akkor már csak 90 milliót ér. Tényleg csökkenni fog az árfolyamod ezzel a 10%-kal? Nos, a logika nem rossz, de szerencsére a való élet nagyon ritkán követi ezt ki. Amikor egy cég úgy dönt, hogy a megtermelt eredményéből oszt ki 10 millió forintot, akkor természetesen ez már egy adózott eredmény. Költségeket kifizette, adókat kifizette, mindenem megmaradt, azaz van lehetősége arra, hogy következő évben ugyanezt meg tudja tenni. Éppen emiatt általában csak annyi szokott történni, hogy az osztalékfizetés utáni napon az osztalékfizetés mértékével csökken a részvényárfolyama. Mivel egy részvényárfolyamra nagyon sok minden hatással van, ez később a normál piaci mozgásoknak köszönhetően rendezi sorait. Azaz ebben az esetben az osztalékfizetésnek jelentős és tartós hatása nincsen az árfolyamra. Az osztalékfizetés ritkább esete, amikor a vállalat nem pénzt, hanem részvényt oszt ki a részvényesek között az addigi tulajdoni hányad arányában. Ezt eladhatják bármikor, illetve mivel ezek is teljes értékű részvények, így jogosulttá válnak ezek után is a későbbiekben még több osztalékra. Bár jól hangzik, hogy még többet kapsz, de nem véletlen, hogy ez a ritkább eset. Nézzük meg, hogy milyen hatása lehet ennek. Tegyük fel, hogy az imént említett részvénytársaság úgy dönt, hogy nem fizet készpénzben osztalékot, hanem 10%-kal megtoldja a kint lévő részvényesek részvényeit. Azaz, hogyha neked van 100 darab részvényed, akkor az osztalékfizetés után lesz 110 részvényed. Innentől 110 részvény után lesz a jogosult az osztalékra, vagy akár ennyivel többet adhatsz el. Ez idáig jól hangzik. De, és itt jön a de, ami miatt látni fogod, hogy miért egyszerűbb és közkedveltebb a készpénzosztalék. A vállalkozás teljesítménye a kint lévő részvényektől független. Azaz, hogy jövőre készpénzben fizet a cég, akkor sem kapsz többet, mint hogy ha marad volna 100 darabod,
lévén, hogy mindenkinek adtak plusz 10%-ot, nem csak neked. Azaz ennyivel több felé osztják a pénzt. Mondhatod, hogy értékesíted a részvényt. Ha csak nem történik valamilyen erős hatás, ami miatt rakétaként lő ki az árfolyam, akkor ez az út sem feltétlenül előnyös neked. Nézzük is meg, hogy miért. Tegyük fel, hogy még mindig 100 millió forint az értéke a cégnek, és 1 millió darab részvénye van forgalomban az osztalékfizetés előtt. Azaz 100 forintot ér egy darab részvény. Az új részvények kibocsátása után már 1,1 millió darab részvény lesz, de a cég ugyanúgy csak 100 milliót fog érni továbbra is. Tekintettel arra, hogy a részvény kibocsátások nem befolyásolják a cég értékét, így várható az árfolyam csökkenés. Ha elvégzed az osztást, akkor megkapod, hogy a részvényeid árfolyama 90,9 forintra módosult. Azaz bár eladhatod a frissen kapott részt, de csak egy alacsonyabb áron, mivel a teljes vagyonod értéke nem változott, csak több részre lett osztva.